Az épületek tervezésekor, korszerűsítésekor egyre többször már kötöttséget jelent a beépített nyílászáróknak az elhelyezhetősége, az építészeti megoldások sokszínűsége, illetve a helyigények lecsökkenése miatt. Ezért nagyon sok esetben teret nyer a tűzgátló, automata füstgátló függönyök, illetve füstkötények tervezése, kivitelezése is. Mit kell tudni ezekről, mi a különbség a kettő között, és hol lehet ezeket jól kihasználni, alkalmazni? Milyen helyiségekben, milyen igényeknél? A tűzgátló füstkötények minden esetben az épületeknek vagy a garázsoknak, illetve társasházi terekben, a garázs szinteken fix szerkezeteket értelmezünk, ezek a mennyezetről vannak lelógatva, körülbelül 1–1,5 méteres magasságig. Az automata füstfüggönyök nevéből adódóan automatikusan a földre zárnak, és ezzel biztosítják a tűzgátlást. A tűzgátló automata függönyök népszerűsége annak köszönhető, hogy kis helyigényűek, automata csukódásúak, könnyű, egyszerű anyagból készülnek, esztétikusak és sok esetben minimálisan látszanak. Milyen méretű helyiségekhez lehet ezeket praktikusan hozzárendelni, és itt számít-e a funkció? A tűzgátló automata függönyök akár füstkötények 1 métertől akár 20 méteres szélességig is szerelhetőek, miután a fix füstkötények tolthatók egymáshoz, amíg az automata tűzgátló függönyök, illetve füstgátló függönyök 6 méter x 6 méteres méretig szerelhetőek. Jellemzően kik választják ezt a megoldást, és miért? Túlnyomó részben logisztikai központok, nagyobb társasházak, ipari létesítményekben alkalmazzák, ahol kicsi a helyigény, vagy alacsony a belmagasság, miután az áthidalók felett sok esetben ezeknél a kis belmagasság miatt nem tudnak nagy robosztus szerkezeteket elhelyezni. Ezeknek a dobozuk pont úgy néz ki, mint egy redőny. Ezek a kapuk egy redőny dobozban tűnnek el, amik általában 30 cm x 30 centisek. A laikus számára egy szimpla ajtóhoz képest egy kicsit bonyolultabb szerkezetet feltételez talán. Ez így van-e? Praktikusan mennyi ideig tart egy ilyen szerkezetnek a felállítása, beszerelése, üzembe helyezése? Egy tűzgátló füstfüggöny vagy füstköténynek a szerelése is mondhatjuk a tűzgátló nyílászárókhoz képest elenyésző, miután egy tűzgátló kapu szerelése esetében a tűzgátló tömítettséget tűzgátló habbal kell megoldani. Ezek a haboknak 24–48 óra a teljes kikeményedésük, míg egy füstgátló kapu függöny vagy füstkötény elhelyezése után azonnal használhatóak ezek a szerkezetek. A tűzgátló függönyöket úgy tudnám összefoglalni 3 mondatban. Előnyük könnyű szerelhetőség, automatizálhatóság, illetve a kis helyigény. Az automatizálhatóságra még külön kitérnék. Ezek a tűzgátló függönyök, illetve füstkötények beintegrálhatóak a füstérzékelő rendszerekbe, ahol a létesítményen található többi életvédelmi szerkezetekkel össze lehet kombinálni. A sorozat további részeiért, valamint szakmai tűzvédelmi tanácsokért keressék a Tűzgátló Ajtó Specialista Kft-t az alábbi elérhetőségeken.